Egymást megismerve jöttetek ide, hogy éljetek a házasságkötés lehetőségével, és új erőt merítsetek, és adjatok egymás életéhez. Köszöntöm kedves tanulítókat is, akik vállalták azt a megtisztelő feladatot, hogy közreműködnek a házasságkötésnél. Köszöntöm megjelent vendégeket. Többszörösen is ez a mai ünnep, és nem csak a házasságkötés ünnepe, hanem a Magdolnának ma van a születésnapja, és akkor ezúton szeretnénk neki nagyon sok boldog születésnapot kívánni, erőben, egészségben, boldogságban, családja körében, még nagyon sok hosszú éven át. Tehát megjelentetek előttem Nyírsai község anyagkönyvvezetője előtt azzal a szándékkal, hogy egymással házasságot kívántok kötni. A házasságkötés megelőző eljárás során megállapítottam, hogy házasságkötéseteknek törvényes akadálya nincs. Ehhez már csak az szükséges, hogy megkérem a kedves kegyespárt, a tanúkat és minden jelenlévőt, hogy szíveskedjenek felállni. Tehát házasságok érvényességéhez most már csak az szükséges, hogy előttem és a jelenlévő két tanú előtt egybehangzóan kijelentsétek, hogy egymással házasságot szeretnétek kötni. Először a mennyasszonyhoz, majd a vőlegényhez intézem a kijelentést, a kérdést, melyre kérem, hogy jól érthetően, igennel vagy nemmel szíveskedjetek válaszolni. Így átveszem a kérdést. Kijelented-e Horváth Magdolnak, hogy az itt jelenlévő Szalai Jánossal házasságot kötsz? Kijelented-e Szalai János, hogy az itt jelenlévő Horváth Magdolnával házasságot kötsz? Köszönöm. Megállapítom, hogy Szalai Jánosné és Szalai János a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében a mai napról házastársak. Most már csak az szükséges, hogy előttem és a jelenlévő két tanú előtt egybehangzó igen kijelentéseteket írásban is megerősítsétek. Először a feleséget kérem a házasságilag aláírásra. Vagy a Szalai Jánosné. Jó, köszönöm. Akkor ide a férj aláírását kérem. Köszönöm. Most a feleség tanulját kérem. Köszönöm. A férj tanulját. A tanúknak és a vendégeknek köszönöm, foglaljanak helyet, a ház még az ágban marad. Most a jegygyűrű az egy hagyomány és ékszer. Azok, akik egymás ujjára néznek, másoknak is tudturadják, komolyan veszik két ember összetartozását. Ugyanakkor a végtelenséget is jelképezi, hiszen fölvonala visszatérő magába. E két gyűrű jelképe annak a köteléknek, amely összevetetben köttetek. Nemes és tiszta, mint az érzés, mely bennetek van. Most megkérlek benneteket, fogjátok meg a gyűrűket. És húzzátok egymást jobb kezének gyűrűsúlyára, és mondjátok utána a fogadalmat közösen. Köszönjük az életnek. Jó. És akkor mondjátok utána. Köszönöm az életnek, hogy téged megadott. Köszönöm a sorsnak, hogy hozzád elhozott. Áldom az utat, melyre most lépünk. Vigyázz rá, hogy róla soha ne ne figyelj. Kérlek benneteket,
a kanapegyűrűket viseljétek hűséggel és szeretettel. Most pedig köszöntsétek egymást, hát nem az első hitvesét, mert a második hitvesét, de a második hitvesi csókkal. Kedves Magdolna és kedves János! Bizony jó néhány tavasz, nyár, ősz és tél váltott egymást azóta, hogy egymásra találtatok. Hisz ismerettségetek nem most kezdődött. 1983 óta ismeritek egymást, akkor kötöttétek össze az életeteket papírok nélkül, majd 1993. augusztus 19-én házasságot is kötöttetek. De egy házasságból 6 gyermeketek született. Igaz, később 2015-ben házasságotok felbomlott, de ma már egyértelmű, hogy az a találkozás nem csak az elmúlt együtt töltött idő, hanem a további életetek meghatározója is lett. Hiszen úgy döntöttetek, hogy közös életetekben új szakaszt nyitottok, és újra megpróbáljátok a házasság kötelékét. Eddigi közös életetek ugyanúgy folytatódik tovább, ugyanúgy a tervekről, azok megvalósításáról fog majd szólni, hisz két ember sehol annyi örömet, szépséget és boldogságot nem élhet át, mint egymás szeretetében, egymás vállalásában, egymás terhének közös hordozásában. Az együtt töltött évek alatt megismertétek az összetartozás ízét, az összetartozás örömét. A néhány percre kimondott igennel újra összekötöttétek életeteket, a törvény szerint, de érzelmeitek szerint már régen összetartoztok. Az imént kimondott igennel felvállaltátok közös sorsotokat, melyben nem csak eddigi álmaitokat váltjátok valóra, de azok megvalósításáért is együtt fogtok küzdeni. Biztos vagyok benne, hogy az együtt eltöltött évek alatt alaposan megismertétek már egymást. Sokszor elég egy pillantás, és már is tudjuk, mire gondol a másik. Szavak nélkül is megértitek egymást. Tudjátok jól, mi okoz örömet a másiknak, és azt is, hogy a nehéz időkben mivel tudjátok egymást jobb kedvet elíteni. Legyen mindig időtök egy pillanatnyi mosolyra, mert a mosoly az arcékszere. Legyen időtök nevetni, mert a nevetés a lélek legszebb zenéje. Szeretni, mert a szeretet gyógyít, azt is, aki adja, és azt is, aki kapja. A boldog házasság egyik nagy titka az, hogy a most kimondott igen újra és újra ki kell mondani. Soha nem szabad megbánni, soha nem szabad visszavonni. Mi a különbség a szeretet és a szerelem között? Miért is más? A válasz: mindkettőre szükség van, mindegyiknek megvan a maga helye, a maga ideje, de a legjobb, ha együtt vannak. Kell, hogy egyszer a szerelem szeretetté szerűjön, és ha ez sikerül, abból lehet igazán tartós kapcsolat. De az is kell, hogy a szeretet ne veszítse el egykor lángolását, ne feledje, hogy szerelem volt. Vigyázzatok ennek a két erőnek az egységére. Egy kapcsolat megőrzésének a titka abban áll, hogy az egymáshoz tartozók képesek arra, hogy szeretetük szerelmes maradjon. Hallgatom a sablonszövegeket a házasság válságáról, így szólnak a beszámolók. A szerelem színes, a házasság szürke, a szerelem izgalmas, a házasság unalmas, a szerelem csupa titok. Aki beengedi az életébe a szürkét, az unalmasat, a titok nélküli, aki kizárja a házából az újat, az ne csodálkozzon, a később boldogtalan lesz. A megszokás veszélyes dolog. Ti ne hagyjátok, hogy titeket is elérjen. A mindent elsöprő szeretet gyönyörű célkitűzés, de azért jó, ha tartába öltözik, és győztesen is marad. Ti már pontosan tudjátok, hogy egy kapcsolathoz, egy házassághoz szerelem kell, de a szerelmen kívül még szükség van tiszteletre, a tiszteletből fakadó alkalmazkodásra, egymás kölcsönös elfogadására. Általában
Egy házasságkötés során szülőket szoktunk köszönteni, de itt rendhagyó módon Magdolna kérésére nem a szülőket, hanem a gyermekeihez fogok most szólni egy pár szót. Szüleitek nevében szeretném megköszönni, hogy őket választottátok a szülői szeretre, hogy egyszerűen csak vagytok nekik, és olyan sok szeretetet, boldogságot és vidámságot vittetek az életükbe. Köszönjük nektek a feléjük áradó gyermeki szeretet pótolhatatlan és mindennél különlegesebb érzését, a gyermekkor varázslatosan boldog és időnként aggódásokra teli pillanatait. A kamaszkor felejthetetlen szentpróbáltatásait, és még sorolhatnánk, hogy mennyi mindent. Egy szóval mindent, amit csak nyújtottatok számukra. Köszöntsétek hát gyermekeiteket, Jánost,